DM-Care, ahol a minőség és a megbízhatóság találkozik. Mi nem csak alkatrészeket kínálunk, hanem üzembiztonságot a gépeihez. Széleskörű raktárkészletünk biztosítja, hogy a Bobcat, Develon, Dynapac, Tecnuma, Atlas Vejkor, Willibald, Unia gépeihez mindig rendelkezésre álljanak gyári alkatrészek. Gyári alkatrészeink garantálják, hogy gépei maximális teljesítményt tudjanak nyújtani. Az ügyfeleinknek csak az üzletmenetre kell koncentrálnia, mi biztosítjuk a szakértői támogatást. Lépjen kapcsolatba velünk ma, és tartsa gépeit csúcs teljesítményen. Ha kérdése van, keressen bátran bennünket. Látogasson el webshopunkba www.dmcarewebshop.hu. Köszönjük, hogy minket választ!